akárki. Wow. Sehol senki. Ez már biztosan a pusztulásnak a jele. Halló? Valaki? Au, bocsi. Bocs. Te ki vagy? John vagyok. Én Fred. Találtál valakit, John? Nem, rajtad kívül senkit. Értem. Hát nekem van egy gyanúm, viszont mielőtt beigazolódna, jó lenne, hogyha keresnénk még valakit, nem gondolod? De, menjünk. Te mész arra, én megyek erre. Te mész arra. Oké, szia! Oké, hello! Halló, valaki, akárki, szólaljon meg, könyörgöm! Halló, valaki? Megkeresem akkor John-t. Te találtál bárkit is? Nem. Mi a gyanúd? Az a gyanúm, hogy kihalt a földi népség. És már csak mi ketten maradtunk. Lehet, hogy maradtak még túlélők, de nem látok rá sok esélyt. Hát, lehetséges. Annyira szomorú, pedig azt hittem, hogy legalább a nővéremet megtalálhatom. Van nővéred? Igen, van. Csak fél évvel idősebb nálam, és nagyon jóba voltam vele. Lehet, hogy ő még túlélte. Figyelj, nem szabad mindennek a rossz oldalát nézni, mindig pozitívan kell gondolkodni, és ezt vésd az eszedbe. Hát nem vagyok az a pozitív LPS típus, de hát jó. Viszont, hogyha tényleg már csak mi ketten maradtunk, akkor eléggé össze kéne nőnünk ahhoz, hogy ne hagyjuk itt a másikat csak úgy, hiszen akkor ő egyedül maradna. Igen. Akkor barátok? Persze.